A trianoni békeszerződés aláírásának 100. évfordulójára készül számos magyar a határon innen és túl. A ma Szlovákiához tartozó Léván ugyan már csak 8% a magyarok aránya, de itt is lesz megemlékezés. Tolnai Csaba alpolgármester már alig tud valakivel anyanyelvén beszélgetni, de bízik benne, hogy a környékről nem tűnnek el végleg a magyarok. Léva város történetének vannak olyan epizódok, mikor több volt a szlovák, több volt a német, több volt a magyar, több volt a cseh, és nem tudjuk, mit hoz majd a jövő, de magyar nyelv nem fog kihalni Léván, az biztos. És a magyar kultúra se. A több mint 100 éve alapított Revicki társulás azért dolgozik, hogy ez tényleg így legyen. Rendszeresen szerveznek magyaroknak szóló kulturális és tudományos programokat, és igyekeznek összetartani a közösséget, ami az elmúlt évtizedekben tovább zsugorodott. A 2000-es évek elején, mikor még én alapiskolába jártam, akkor két osztályunk volt, A és B, és ha az emlékezetem nem csak, akkor mind a két osztályban 25 és 30 közötti lélekszám volt nyilvántartva. Jelen pillanatban a jövőben jövőre 9 gyermek fogja kezdeni az első évfolyamot. A kultúra megőrzése azt is jelenti, hogy a társulás magyar nyelvleckéket ad az érdeklődő szlovákoknak. Van, aki ősei miatt, mások a munkájuk érdekében iratkoztak be, és lelkesen tanulnak, még ha a koronavírus miatti kényszerszünet alatt egy kicsit vissza is esett a tudásuk. Revicki házban, Levára, Léván, Léván, a hétfőn 5-ig. 4-től 5-ig. 5-ig. De hogy tanulunk beszélni? Magyarul. Csak nem, nem tudom. A csoport példája is mutatja, hogy a városban jó részt békésen együtt tudnak élni a különböző nemzetiségek. Pedig Léva óriási társadalmi változások színhelye volt. A 100 éve szinte kizárólag magyar lakta településen nem csak a szocialista iparosítás miatt ide költöztetett szlovákok ezrei változtatták meg a nemzetiségi arányokat. A 20. században Léva városa az osztrák-magyar monarchiához, Csehszlovákiához, Magyarországhoz és Szlovákiához is tartozott. A hatalomváltásokkal és a háborúkkal járó viszontagságok is mind hozzájárultak ahhoz, hogy a környékről rengeteg magyar vándorolt el. Magyar Ádám, Euronews, Léva.